Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow, till I finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep moving. Keep my head up when I act, head up, that's a fact. Never looking back, I'ma keep myself on track. Keep my head up, staying strong, always moving on. Feel I don't belong, tell my thoughts to move along. Push myself to be the best, die with no regrets. Live with every breath, see my message start to spread. And I had so many dreams, then you hit your teens. Life ain't really what it seems, try to find out what it means. Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow, till I finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep moving. Yeah, I put out all this art, it's my only medicine. Yeah, everything I do, I'm just being genuine. Yeah, I'm sick of being screwed, feel my own adrenaline. Yeah, I do just what I do, and I hope you let me in, yeah. Stable, oh yeah, no label, oh yeah, you know me. I have only a path, I'm lonely, but damn, I'm going to win. I don't want no fake love, I want the real stuff. Everybody listen up, cause I'll only say it once. I'm gonna show you all the path, if you want it bad. I'm gonna show you where it's at, yeah, how you can get it back. Yeah, cause I ain't never done, I'll be number one. Working hella hard until I get just what I want, yeah. Rises like the sun, yeah, fatal like a gun. Shooter's gonna shoot and I'm gonna shoot until I've won, yeah. Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow, till I finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep moving. Yeah, I put out all this art, it's my only medicine. Yeah, everything I do, I'm just being genuine. Yeah, I'm sick of being screwed, feel my own adrenaline. Yeah, I do just what I do, and I hope you let me in, yeah. Oh yeah, able, oh yeah, I'm stable, oh yeah, no label, oh yeah, you know me. I have only a path, I'm lonely, but damn, I'm going to win, yeah. Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow, till I finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep moving. Keep my head up when I act, head up, that's a fact. Never looking back, I'ma keep myself on track. Keep my head up, staying strong, always moving on. Feel I don't belong, tell my thoughts to move along. Push myself to be the best, die with no regrets. Live with every breath, see my message start to spread. And I had so many dreams, then you hit your teens. Life ain't really what it seems, try to find out what it means. Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow, till I finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep moving. Yeah, I put out all this art, it's my only medicine. Yeah, everything I do, I'm just being genuine. Yeah, I'm sick of being screwed, feel my own adrenaline. Yeah, I do just what I do, and I hope you let me in, yeah. I'm grateful, oh yeah, able, oh yeah, I'm stable, oh yeah, no label, oh yeah, you know me. I have only a path, I'm lonely, but damn, I'm going to win. I don't want no fake love, I want the real stuff. Everybody listen up, cause I'll only say it once. I'm gonna show you all the path, if
if you want it bad. I'm gonna show you where it's at, yeah, how you can get it back. Yeah, cause I ain't never done, I'll be number one. Hello, sziasztok! Szép estét mindenkinek! Folytatjuk az végigjátszást. Ugye múlt héten ott hagytuk abba, hogy megcsináltuk a második epizódot, amiben fingom nincs, hogy mi történt. De szerencsére van összefoglaló. Alice has been kidnapped. Alan, please help me. Alice? You'll do exactly what I say if you ever want to see your wife again. I can't tell anyone except my agent Barry. Damn it, Barry, they'll kill her. You're my best friend, and I'm worried that you're not right in the head. The ransom is a manuscript I supposedly wrote that's coming true before my eyes. It happened just the way it was on that page. So dark. I have found only a few scattered pages. I want the entire manuscript. The deadline is in 2 days. I found Mr. Wake's pages. Good girl. Mi az a How the hell ransom? did she get her hands on the manuscript anyway? I don't know. She's resourceful. I told you you were... Na, szóval eddig az történt, hogy elrabolták az asszonyt, kellenek az elrablónak a kézirataink, aztán van egy fura nő feketébe öltözve, aki gonosz, mert feketébe van öltözve, és irányít másokat, nem tudjuk, hogy nem tudjuk, hogy miért, csak úgy van. És ennyit tudunk eddig, hogy itt mindenki hülye, és van ez a pofázós köcsög, aki elméletileg az ügynök. Too hard on her? Listen, I found out all sorts of interesting stuff while I was digging around. Yeah. Mr. Wake, it's Sheriff Breaker. We have an FBI agent here, Agent Nightingale. FBI? He's anxious to see you. You'd better come to the station. Okay, I'll be right over, Sheriff. Let's make this quick, huh? Na szóval... You folks, name's Randolph. I'm the manager. We're looking for Rose. Works as a waitress down at the diner. Rose, sure. Nice girl. Who wants to know? I'm Alan Wake. The writer, Igen, huh? szép csaj, I heard on the rakni radio you való. were visiting. Well, I'll show you her trailer. That Perverz, Rose is a öreg, nice kopasz, girl. sánta Always pays her valaki. rent on time. Jó, As I was saying, szóval eljöttünk oda, ahonnan a csaj telefonált nekünk, aki mellett ott volt a fekete ruhás nő. Disappearances, mysterious deaths, Fogd már be a pofádat, hát... And get this. Jó. Most of this stuff takes place around Cauldron Lake. Well, you ain't wrong, mister. És vissza kéne mennünk a sheriffhez, mert ott vár ránk egy FBI ügynök. De mit jelentett a epizód címe az, hogy ransom? Az fingom nincs, mit jelent. Fogd már be! Fogd már be! Fogd már be! Isten áldjon. Couldn't find a single thing he wrote. Zane was heavily into diving, so much so that the place Jó, was haladjunk, jó. called Diver's Isle. But the volcano under the lake erupted in 1970, and Zane went down with Valaki the még island. követi, hogy miről pofázik itt mögöttünk? A csóka. Randy's Dogs. Jó kis hotdog. A kutyaugatást hallok, remélem nem igazi kutyából van. Egy picit nem mehetnénk gyorsabban, értem, hogy sánta meg minden, de... A local girl, Barbara Jagger, drowned in Cauldron Lake just a week earlier. They were lovers. Sure, Jagger's a local spook store. The Scratchin' Hag comes for you in the dark. Childish stuff like that. Anyway, Al, I'm just getting to the best part. All of the articles about this stuff were written Meg by fogok Cynthia hibbanni, ha még Weaver. 5 percig kell I asked hallgatnom a around, csókát and itt she's that mögöttem. crazy bag lady you Hallod? Fogd már be a Lamp szádat! lady? She can be a little loopy, but she's not homeless or anything. Yeah, anyway, she knew both Jagger and Zane before they both died, Most and minek she had néztük some meg a kind of a kukát? breakdown. Váltságdíj. Aha. Tehát gondolom a kéziratokra utal a váltságdíj. Menjünk már tempósabban, könyörgöm a jó égre. Well, mister, this here's Rose's trailer. You mind me asking what you want with her? We're just here to talk to her, pal. Ott van bent egy kávésterem.
Talk to Rose. Ott, itt van Rose rögtön mögötte. Welcome to... Oh dear, Mr. Wake. I'm so glad you're here. Rose, you have my manuscript? Oh yes. Kicsi sok volt neki a 4-20 szerintem. Please, come in. Oh yes, please, come in. De hogy veszem fel így a kávés termoszt? This is really good. Rose, Yes, Persze, van benne egy my kis manuscript. I really need it. I Mariska. understand. I know what you need. A muse to inspire you. Oh, for Barry? She doesn't have anything. Yeah, hey, Al, what's... Oh... Tudtam, hogy valami van a kávéba, bassza meg. What? Ez egy csapda. Mindjárt meglátjuk mögötte a fekete ruhás asszonyt. Hát ez kurva para volt, ahogy ránk nézett. Hiding in my barber's skin. I'm too weak to stop it. You must turn the lights on. Milyen Barbara? I promised I'd come visit you and your lovely wife. You must finish what you started. I insist. Mi az a insist? You must turn the lights on. Hát milyen villanyt kapcsol? Back to work, boy. Mi a faszt akarsz? Hol a faszba vagyok? Na ne! I felt nauseous, hungover. Only anger kept me going. I can't tell reality from dream anymore. Na ott ma megint ott vagyok, jó? Húzzunk innen a Rose took a faszomba. day from me. I had less than 12 hours left to meet the kidnapper. All I could do was get Barry into the car, Ott a work csaj something out once I meghibbant. got on the road. Kifogyott a kokóból. Barry Jó. was out of it. He was way too heavy to carry. Oda nem megyek a csajhoz. My gun and flashlight were gone. I'd have to find a way to get Barry into the car as quickly. Jó, olvassuk el. Randolph calls the Mr. police. Randolph liked Rose. That little smile she had. How she was still sweet when life had tried so hard to make her bitter. It wasn't any of his business what she did in her trailer. But those strangers... De mit akar bizonyítani nekünk a nő? Looked like trouble. And they'd been in there for hours. Way past her normal bedtime. Ez a nő ne akarja He reached her semmi. phone and called the sheriff's station. Jó, tehát Mr. Randolph egy perverz állat, aki dugni akarja Rose-t, ezért hívja a sheriffet, jó. Tömören ennyi. De, és az, aminél van ilyen kis ikon, ilyen lófasz ikon. Itt. Az vajon mit jelenthet ott az a valamilyen ikon? Több is van. Azok ilyen nagyon fontosak lehetnek? Ne akarjon bizonyítani semmit ez a fekete ruhás ribanc, mert semmi fegyverünk nincs megint. Merre menjek? Megyünk erre. Nem kapcsolom be a rádiót, menj innen. Yeah. Randolph. Hon vagy? Gyere ide, azt adjál majd egy pisztolyt, vagy valamit. Ha, ott a Santa bácsi, menjünk oda, megmenekültünk. Sprintelek? Oh, you're gonna get it now. Na, kihívta a rendőröket a rohadjam. God knows what you've done to that poor girl. This is Agent Nightingale, FBI! Get him up, Hemingway! You're under arrest! You move a muscle, I'll unload right in your goddamn face! Stay right where you are, Spillane! Mi a fasz? Mi van? What are? I'm standing right here, you goddamn maniac! Miért lőttek ránk a rendőrök? Hát itt tényleg mindenki I hülye. hated to leave Barry behind, but there was no way I'd miss my appointment with the kidnapper. Give it up, Mr. Wake. Come on.
Escape the police, itt úgy meg fogunk dögleni, mint a franc. Irányítva vannak? Miért távirányítások? Helikopter is van! Hát mi ez az apokalipszis most? Hallod? Ez mindenki meghibban. Na, there he goes. Jó, lőjetek le, bazd meg. Faszomat bele. Jó. Hagyjanak békén. És nem bírok sprintelni ilyenkor. Mi a szar csináljak? 4 csillagos körözés, ja. Nem bír sprintelni a dagadt állat. Jó, biztos erre kell menni, a franc se tudja. Kóváljunk itt a dzsungelbe. Jó, menjünk erre. Ott valami világított. Mi van erre írva? The dark presence sleeps. The darkness that wore Barbara Jagger's skin slept fitfully in the dark place that was its home and prison. It was hungry and in pain. It dreamed of its nights of glory when the poet's writing had called it from the depths and given it a brief, terrible taste of power and freedom. The rock stars had stirred it from the deep sleep the poet had sunk it back to in the end. When it sensed the writer on the ferry, it opened its eyes. Bocsi, meglöktem a mikrofont véletlenül. Ki az a Barbara Jagger? Biztos az velem hippant. A francnak kellett ebbe a kis városba jönni. Jó. Rendőr is dead. Jó, jó. Hát, egy út van, megyünk arra. De ez marha érdekes epizód lesz, az egész epizód alatt futni kell. Mi volt ez? Shoot it! Na, itt mindenki haldoklik körülöttünk, csak visításokat hallok, hogy haldokolnak az emberek. This horror was everywhere I went, circling me. The cops didn't stand a chance. They were after a writer, not a monster. De még mindig jön a helikopter. Lehet, hogy Barbara az asszony, nem tudom. Bakker. Milyen freeze? Hát persze, még onnan is jöjjenek! Hát nem bírok futni! Hát... Mi ez a hang? Ez csak opcionális út volt? Hát rohadjon ketté! Jó, erre. I imagined that the broadcast tower in the distance was part of the local radio station. Maine seemed like a decent guy. Perhaps he could give me directions to the coal mine. Jó, aztán most a játék. Adhatna egy fegyvert. Destroy the gate. Hát és mivel?
A pöcsömmel, vagy mivel? Destroy the gate, hát kösz. Azt mondja destroy the gate, az semmit nem ad. Ja, hogy ezzel? The old generator conked out. I'd have to see if I could fix it and try again. Jó, szóval most itt fogunk rohangálni, mint a hülye. Ez az fix! Hát, ha meg tudom javítani, ez belerúgja rohadt nagyot, kösz. Elpusztult ez a szar? Jó. Most ilyen kicsit logikai itt az eleje, hogy puzzlezünk, ja? Addig jó, még nem történnek horrorisztikus dolgok. Mik várhatóan bekövetkeznek egy pár másodpercen belül. De mondjuk örülnék, ha a játék adna valami fegyvert. Na, megint itt vagyunk, megint itt. Mi a fasz volt ez? Pick up flashlight, jó. Pusztulj kerítés! Jó, elpusztítottunk egy kaput. Ez... It took me a moment to recognize the flashbang grenades. They were an ideal weapon for my situation. Team 1, come in. Over. Flashbangek? Mi? Ó, nem már. Team 1, this is Sheriff Breaker. Report. Over. Jó, nem sok flashbang maradt. Megöttem. Jó. Futunk tovább. Jó fele megyek? Remélhetőleg igen. Ott is van egy rádió. Ó. És mennyi ilyen vacak lehet nálam? Mennyi ilyen flashbang? Eddig van 7 darab. Elem a lámpába, jó? Hát szerintem is jó fele megyek úgy. Mögöttem? Körülöttem mindenhol. Ettől még én is megijedtem, hogy fölrobbant. Jó. Maradt 5. Nem merek sprintelni, mert használom vele a staminámat, és... Jó. Maradt 4. És akkor nem fog tudni kitérni előlük, hogyha elhasználom minden staminámat a sprintelésre. Csak
Hát mikor érünk már oda? Milyen messze van? Mögöttem megint. Meg nem bírt megdögleni. Jó. Mindjárt ott vagyunk. Látom. Radio station. Rádióállomás. Na ne szopassatok ma! Azt akarom megnézni, hányan vannak, de ha csak ő, akkor jó van. Jó. Más nem látok. Hogy kell? Ja, itt egy ajtó. Oké. Maradt 3. I hope Maine could lend me a car to get to the coal mine. Valaki bent beszélget, jó. Kint nézzünk körbe, hát ha találunk valamit. Már 25-öt megtaláltunk. Mikor, azt nem tudom. De jó, elfogadom. Jó estét! Well, thank you very much for that compassionate viewpoint, Lorna. Oh, here's a little surprise. Ide nem tudok bemenni, jó? Ide... Ide se tudok. Jó napot! Vagy jó estét! Nowhere to run now, Dan Brown. You back away from me. Don't hurt. Whoa. Everyone calm down. Put the gun down. We're all friends here, right? Cool your jets, Nightingale. We got him. Judas Priest! What the hell's the matter with you? There's a civilian in there. Na, megint futhatunk. Hozzák a kutyákat, hát nehogy már. So many cliffs it was ridiculous. That's what you get for naming a book The Sudden Stop. It was probably good I hadn't had the chance to tell Maine where I was going. Jó, fog be egy kicsit. Nightingale stared through the broken studio window into the dark woods. He turned around, started to walk out, but Maine grabbed his arm. Young man, you almost shot me. You don't shoot off rounds at people like that. What's the matter with you? Nightingale shook his arm free, marched out. His cheeks burned with rage and humiliation. Biztos. Oké. I'd have to lose the cops and find my own way to the mine. Van flare, jó. Aha, tudok így flare, meg flash között váltani, jó. Nem áll! Revolver, jó. Jó, és erre kell tovább menni, ugye? Hát erre felfele nem fogok igyekezni. Tölts újra, létszik. Mögöttünk. Jó.
Oké. There was no sensible reason for the power company work lights to be Ja, here. rozgom. It was almost as if they'd been left for someone like me to use. Mi van itt mellettünk? Oh. Ezt nem is vettem észre. Jött bent a házba is villog valami. The darkness controls the taken. Jó. De ezt már olvastuk egyszer, nem? Ageci, de sokan vagytok. Hát de... Kicsit sokan vagytok. Oh. Jó. Most elpazaroltunk egy csomó töltényt rájuk, hát most mit csináljuk, ez van. Jó, hogy erre lettek volna jók. Aha, jó, most már vágom. Termosz. És mire megyek a termosszal? Én ezt alapjáraton értem, hogy mire jó egy termosz, de itt mire jó a termosz. Azon kívül, hogy gyűjtöm őket, nem lesz itt tőle erősebb, nem lesz több töltényem, semmi lesz jobb. Sarah trusted her gut, and her gut said Agent Nightingale was an asshole. He felt wrong, and it wasn't just the smell of stale booze. It was in the way he flashed his badge, pulled rank, the look in his eyes when he wanted answers. Where was Alan Wake? What was this about an accident? Where was his wife? And most importantly, why did she let Wake go? He wouldn't answer her questions. Federal business was all he'd say. Na, itt a sinek. Könyörgök, hagyja a sotiba is töltényt. Jó. És akkor újra töltjük a... Automatikusan nem tölti autó. De akkor mi jelzi azt, hogy automatikusan? Mindegy. Nem rágódom ezen. Telefon. Hello? The most stubborn man I've ever met. Alice? Alice? Alan. Alan. I'm so afraid. He keeps me in the dark. Please help me. I look at you, Alan, and it's not you. Something else. Looking out from behind your eyes. Alice, I'm here. I'm so alone here. It's all gonna go to hell. You need to be careful. Cooperate. Ó, de jó, hogy megszakadt. Köszönöm, uram. The connection had been terrible, but that wasn't the only thing that hadn't been right with the call. She sounded wrong somehow, but she had called me. The pipe wrenched itself loose from the bridge's steel framework. Wrapped in darkness, it floated in midair, twitching. For a moment, I didn't understand what I was looking at. The heavy object lurched at me with impossible force. I threw myself out of the way, but just barely. When I turned my flashlight on it, it shook in a dark rage before it flew at me again.
Jó. Elnézhetünk erre, hogy mi van, mert erre nyilacskák mutatják, hogy van valami. És abban még soha nem csalódtunk, hogy mi a fasz ez a lihegés. Oh, sotiba lőszer. Revolverbe töltény. Amiben maximum... Mi a faszom, honnan jöttél, gyerek? Most nem mondjátok komolyan, hogy előttem egy flare gunt. Halló? Gyere! Előttem a flare gunból egy töltényt. Úristen, de miért váltott át a játék? Miért? Ezt meg akartam hagyni vésztartaléknak. Na jó van. Nem gond. Így is kaptunk csomó töltényt, úgyhogy... I could see a railway bridge up ahead and a warehouse of some sort on the opposite shore. I hoped I could find a car from there. Mi ez? Follow. Oké. Követtem, csak ne a síromba kövessem őt. Gyerünk, mász fel. Vég. Isten áldja. Menj már odébb, te szar, te fos. The darkness that was pursuing me was growing stronger. And it was taking over everything in its path. Mi történik? Mi ez? Halló? Au! Mi a? Várjuk. Jó. Jézusom. Mi? Hát... De mi ez? Mi a fasz? The opposite shore. I hoped I could find a car from there. Talicskákkal még minden szír szarra dobáljanak, hát nem igaz. És azt mondja nekem itt, hogy follow. Hát is nem lehet másik úton menni. Öcsém. Hát megbolondulsz, dobál a híd. Te atya úristen. The darkness that was pursuing me was growing stronger. And it was taking over everything in its path. De mi a szar? Hát hogy kerüljem ki? De mi sebzett most meg? De atya úristen! Hát mi a szar? Hát konkrétan mi a büdös redvás fasz történik? I hoped I could find a car from there. Hú, te. Nagyon rövid stream lesz ez így. Jó. Belőlünk oda egy flert, azt lesz, ami lesz. Csezd meg, hát. Nincs jobb ötletem, semmi nem használ. Itt dobál a híd
mindennel, bazd meg, ami rajta van. Azt mondja, hogy nyalja ki. And it was taking over everything in its Jó. De 8 dologgal doboljon egyszerre. Ez hülye. Most ezt lőjem szét. Hát jó, ezzel nem mentem semmire. Édes jó Istenem, mi a szar volt ez? I slammed the door shut right in his smug face. He pleaded for me to open the door. True to form, the asshole actually thought I would obey. I had no sympathy left, no guilt either, not for him. I took a moment to savor the scream. I bet I had a smile on my face. It was all that I had time for. The dark presence was inside the lodge with me. Bíztató. As a teenager, just starting to get interested in writing, Stephen King had been a source of inspiration to me. I thought about all the inanimate objects that had come to life in his books. No one is safe in a good horror story. Certainly not the protagonist. That's what makes them fun. This was anything but. The darkness could possess anything, and it was getting closer. Ó, kaptunk új lámpát. Elméletileg erősebb, mint a másik. Kicsit sok itt robbanó hordó. Valamit hallottam, valaki kitört valami üveget. Jó, be nincs történjünk, jó? Revolver. Stati. Aha, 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 jönnek! De... beszorultam, és ilyenkor hiába nyomom a kitérést, nem használ semmit. Jó, megvannak. Nem tudom, hogy kellett volna használnom ezt a sok robbanó hordót. Itt lesz bent velem a sötétség. Anyád! Ja, most kicsit befostam, megmondom az őszintét. Ja. Majdnem magam alá csináltam, amikor megláttam, hogy kiugrott a szekrény mögül. Fú. Mi van oda kiírva? In light you can hurt them. Jó, a fényben nem bánthat, bazd meg, de kurva sötét van. Flare, revolveram. A tévét nem kapcsoljuk be, azt leszarom, rohadjon meg a tévé.
Azt mondja, a fényben nem bánthat. És hogy jutok én a fénybe? Sötét van, éjszaka van. The darkness surged towards me, sucking everything loose from the ground into its Ja, fényben bánthatom őket. Jó, félreértelmeztem. I saw the flare the kidnapper had dropped and De threw akkor sincs myself fény. towards it just as I felt my feet leave Tök the mindegy. ground. The darkness embraced me with the force of a tornado. Somehow I managed to light the flare. The darkness roared and cast me away. I fell toward the dark waters of the lake far below. Ez csak tanácsot. Jó, de ez már az elején tanácsolt a játék. Túl nagy nyílt terep. Na ne! Mi a szar? Ez hülye! Megbolondult! Megbolondult! Hát! Mi van? Mi van? Mi? Hát és ezt hogy? Azt mondja, találjak egy járművet. Milyen, hol? Milyen járművet? Hát jön az a szaros szétszer egy pillanat alatt. Hát. Jó. Megpróbálok valamerre futni. Itt ki tudok ugrani? Nem nagyon. Nem nagyon! Nem nagyon! Azt mondja, a fényben beállhatom őt. Jó, legalább azokat is elintézi ott. Kinyílt a kapu, kinyílt a kapu! Bezárni nem lehet. Jó, jó, jó. Szállj be, szállj be, szállj be! Könyörgöm. Hát de ne ilyen lassan, öcsém! Ő így nyugodtan, becsücsül érted, beröffenti. I had a couple of hours to get to the coal mine. Kiégett az a két vérző agysejtem, ami volt. Hát először menekülni kell, aztán ő meg nyugisan kávét szürcsölgetve beszáll a kocsiba. Today, I would meet the kidnapper, and he would give me Alice. I wouldn't give him any other choice. A drowning man will clutch at a straw. Nem lehet tovább menni kocsival? De most erre kéne lefele menni? Tovább az úton, nem? Jó. Akkor innen fogjuk folytatni innen a kocsis résztől. Egy pillanat. 5 perc szünetre elmegyek. Addig javaslom, mindenki tegyen úgy. Check, make it a microphone check. Give it a microphone, I make it a microphone dead. Don't step to me, newbie. I could truly be moody. I could have played the fucking Grinch in the movies. I've been a part-time shadow cat, part-time. That is not a guy that I would ever want to try to battle rap. Snap, crackle, pop, mind fried to a crisp, make an MC into a wide-eyed lunatic.
Yo, give it a stage in a minute, I'ma eat you. El profesor is in the house, let me teach you. I could defeat you with 2 hands tied and have you waking in the hospital like, who am I? And who are you? Who are they? What is this? You wouldn't believe how someone react to this shit. The mind slips, slipping, speaking in tongues. Sly ink, GVA, that's how we get it done. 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 Sly ink, GVA, that's how we get it done. It up. Chop him up where he stays. Okay. I'm in the trenches with a dope thing. I'm circulating public coke until they OD. The kid that started with 100 grams. Now he can turn a full slab into 100 grams. They claim to be who they ain't. Try to knock my hustle, they can't. I pull this burner out of my pain. They claim to be who they ain't. Chop them up. Okay, chop him up where he stand. Na, visszatértem, szünetnek vége. És akkor folytatjuk. Megyünk tovább a kocsival. Little by little, without realizing it,
I'd come to believe that the story in the manuscript was coming true. The current of its narrative had taken me deeper and deeper into dark waters. Alice had been taken from me. Barry was probably in jail. I was a fugitive from the FBI. The whole world taken over by the dark presence was trying to destroy me. It all felt real, but it matched a textbook case of insanity. Itt valami roncsautók vannak. Le van szakadva a híd. Jézusom, de rossz az irányítása a kocsinak. Úristen! Mi a szar? Itt egy házikó. Szálljunk ki, nézzünk be. Hát, ha van itt valami. Halló? Várjunk, nem itt voltunk? Éjszaka a sötétben? Éjszaka a múzeumban? Hát, mindegy. Vissza a kocsiba, megyünk tovább. És itt semmi. Úristen, de pattog. Azt a rohadt. Baszki, de csúszik. Legalább már nem este kell menni. Itt is van egy kocsi. De itt mind jártunk éjszaka, nem? Ezeken a helyeken. Ezeken a helyeken voltunk éjszaka. Szerintem. Biztos, hogy erre voltunk. I was early. I was supposed to meet the kidnapper at noon in the main building. The coal mine was quiet. It was a museum now. Csendes, túl csendes. Egy papírus. Hát egy csomót elhagytunk, jó? And the night wind blowing in through the broken studio window. Maine stared at Sarah. The sheriff looked away. Maine's voice shook with barely controlled anger. That boy's doing more drinking than thinking. I hope you know what you're doing, Sarah. He's got a sickness in his eyes. You take my word for it. He wants Wake for a reason, and it's not for anything good. Aha. Jó, vagy csak egy ilyen kis tájékoztatás, hogy... De ezeken a helyeken voltunk éjszaka. De elakadtam a lépcsőbe. I didn't want to go outside. Cops had to be looking for me. The noon sun turned the place into a sauna. The day dragged on. Different scenarios ran through my mind. Ways of how I'd torture the kidnapper to get Alice back. Or the different horrible things he could have done to her. I imagined her dead. I had no way of knowing she was still alive. It was killing me. I was running on blind hope. It was all a waste of time. The bastard never showed up. Where the hell are you? Change of plans. You know where Mirror Peak is? It's a big mountain north of where you are. You follow the path from the mine, you can't miss it. There's a lookout point there. I'll be waiting. I'm through being jerked around by you. You want to see your wife alive?
Because if you do, you better watch what you say to me. Do we understand each other? I want to talk to Alice. Yeah, and I want the manuscript. Don't keep me waiting, Wake. Hello? Hello? Ah! I'm gonna kill him! Jó. Akkor te is I had to újra get to Mirror pisztolyt. Peak. Jó. It was close, maybe closer than ever before. Erre kéne lefele menni? Azt mondta, ha követem a bányát, akkor oda jutok, ahol van, ugye? Ugye? Termosz. Te, elhagyom én az épületet. Hát ott a bánya, ennek a bejön. Tehát persze, hogy elmegyünk az épületet. Jó. És elem az tele van, ugye? Igen, tele van. Persze. Egyik sötét helyről menjünk a másikra. When Thomas Zane fell for Barbara Jagger, it happened fast. She was young, vibrant, and beautiful, full of life. He had never been a very happy man, and without any seeming effort, she had changed all that. Zane felt good for the first time in his life. Everything she did was another piece of a jigsaw puzzle he hadn't even known he'd been missing. And best of all, she made the words flow, strong and sharp. She was his muse. Ki az Thomas Zane? Rohadt sok töltény van itt. Nem tetszik. Ah! Mi a szar? Hát megint dobálja rá a izéket. Lószarokat valami. Oh. Szerintem Zane az, aki segített nekünk eddig is, hogy
És ezt honnan kellett volna látnom? Hogy van még mögötte valami. Szerintem Zane az, aki próbál az elejétől segíteni nekünk, mert azt mondta, hogy a sötétség felvette, vagy ellopta Barbara testét. Tehát Barbara lehet a nő, a fekete ruhás. Hát de ne halljunk ma meg. I had to find a way to avoid electrocution. És meddig kell itt rallizgatnom közöttük? Jó. És akkor most kapták? Nem tetszik ez a vészjósló zene. Jó. Flare gun. De most átváltunk. Turn off. És most vissza tudunk oda menni. Azt a büdös kurva, de sötét lett. Be a kocsiba, be a kocsiba, be a kocsiba. Nem akarok megdögleni, nem akarok megdögleni, nem akarok megdögleni. Jó. Húzzunk innen. De ne arra de hát nem látok ég egyet a világon semmit. Hopp! Oké, Johnnyék ott maradtak lent. Oh. Halló? Mi a fasz? Kurva sötét van. Ahogy baszódna meg a kecskéje annak, aki találta ezt a hülyeséget, hogy ilyen kurva sötét legyen. Ki vagy? Jó, eztek. Nénikétek faszával szórakozzatok azzal. Oh. Az én szívem már nem bírja ezt a megterhelést. Gyáva vagyok? Posós? Nem akarok itt megdögleni. Hát ezt a szart akartam volna szétlőni, de nem lehet. Hát... Mi értelme a kitérés gombnak, hogyha nem használható? Egyszerűen nyomom és nem csinál vele semmit.
Trust no one in the dark. Ne bízz senkiben a sötétben. Nem terveztem. Nem tűnnek olyan megbízhatónak ezek az emberek. Follow. A legutóbb is megszívtam, hogy follow. Some of the Taken retained echoes of their former selves, but these were just the nerve twitches of a dead thing. Nothing remained but a shell covered and filled with darkness. In most cases, these puppets were enough for the purposes of the dark presence. But for anything more elaborate, as with the writer, it was different. It needed his mind. And so rather than taking him over completely, it merely touched him. Azért ebből epizódból még van egy csomó hátra. Jó napot! Jó napot! Mi a fasz? Rám akar dőlni a fa. Húzzunk a faszba. There was no way the flashbang grenades were standard power company equipment. Ezzel nem lehet elhúzni innen, nem. Jó, merre kell menni? Erre. Ez mi volt? De mi volt az, ami ott megsebz? Még jön. Jó, aztán most már vége lehet ennek az inváziónak. De hát még mennyien jönnek? Kezdenek kicsit sokan lenni. Szerintem. És most lehetne egy 5 perc, amíg nem kerget senki. Na, vedd már fel. I stared through the bars of the jail cell. Barry stood behind me, swaying on his feet, looking as ill as I felt. Agent Nightingale stood on the other side of the bars with Sheriff Breaker.
Nightingale had a stack of manuscript pages in his hand. He seemed unhinged as he gloated. Well, I've got you now, Raymond Chandler. It's all here. All the evidence, including conspiracy to murder a federal agent. Erre kéne mennem. Én már hozzá nem nyúlok semmilyen tárgyhol mozog. Ó, hát túl sok cucc. Nem jó. I had no real plan. I was going to give the kidnapper all the manuscript pages I had for Alice. If that wasn't enough, I'd hold him at gunpoint and make him talk. Új soti. Sitten. Tetszik ez a soti, de ez tartalékoljuk. Megöttem. És jobbról is jön egy. És szemből is jön egy. Csázd meg! De tényleg mire jó az a rohadt kitérés gomb, hogyha... Neztek. Messze. Jó, a fényben feltöltődik az élet. Szuper. És mehetünk is tovább. The dark presence was moving ahead of me in the same direction I was going. A cold feeling settled itself in the pit of my stomach. Was it going for Alice? Na nem már. The graveyard shift may cause cancer. Mi az? Neztek. Ilyen nincs. Új enemy típus. Élet szar. The place was dead, a ghost town. Had been for decades, maybe a century. Na ne! Au! És ez ellen mit csináljak? Mit? Things were never as simple in real life as in fiction. I had lost count of the times I had wished there'd be a clear reason for my writer's block.
something to fight, something to lash out on. Ki ez Alex There Casey? wasn't. I was filled with doubt. I was nothing like the hero in my books. Alex Casey had gone through his life with single-minded determination, never wavering from his goal. Even now, I was angry at myself, angry at Alice, angry at Barry. I was fumbling and I had no plan. Na végre. Ne! Hát mi a... Kihullik a hajam, csesz. Ezt nem csinálhatod velem, játék, ezt nem. The place was dead, a ghost town. Had been for decades, maybe a century. Ja. És itt merre? Egyenest? Kurva para ez a hely. Elem van annyi, mint a szar. Kávés termosz. Bent esetleg valami semmi. Na nem már! De mit csináljak ez ellen? Jó. Rohadjon meg. Hát mit csináljak? Nem lehet semmit. És akárhova megyek. És hol a másik, azt nem tudom. Na végre. Hát de... Ilyen nincs a világon komolyan. Ki volt ez a hülye, aki ezt kitalálta, hogy dobáljanak felém traktorokat, meg minden lófaszt. A szar is mindjárt leszakad. Ez egy fél kilométeres kerülő, soha nem árt. Na nem már! Oh.
Safe haven. I needed a key for the door. Tényleg safe haven. Itt a key. Nyisd már ki. Lergan ammo. Jó. Töltsd újra, létszi. Ez. Anything outside of riding is a struggle. I feel ill. I managed to make my way downstairs. There's a shoebox filled with books and papers by Thomas Zane. It's very hard to focus, but I managed to read some of it. He's a poet and a good Na mi legyen? Shotty vagy hunting rifle? creator summoning fabulous things from a magic lake, using his powers to shape the world of a realm of gods. Legyen a hunting rifle, az múltkor baszó volt. For a chance to slip through, wearing the flesh of men as disguise. Jó. És szerintem innen fogjuk folytatni szerdán. Mert ez kiborító volt ez a mai rész. Úgyhogy szerdán, ha minden jól megy, akkor ugyanígy 8:30-től fogjuk innen folytatni, meg amúgy, hogyha végigcsinálnánk most ezt a harmadik epizódot, marha rövid végigjátszásunk lenne. Úgyhogy mára ennyi. És akkor holnap délután 2-től Pókember stream, és szerdán jövünk az LMV-kkel. Addig is kitartás mindenkinek a holnapi naphoz, aki munkába megy, vagy aki sportol, vagy nem tudom. A suli még nem kezdődött el. Én köszönöm szépen, aki itt volt, megnézte ezt a streamet, és akkor holnap találkozunk. Sziasztok!